Remények földje. Magyar hangok. Kovács Nóra, Galambos Péter, Szatori Dávid, Mikec Estilla, Gémes Antos, Szatmári Attila, Bogdányi Titanilla, Mezei Kitti, Barcs Kata, Móruc Adrien, Makranci Zalán, Tímár Éva. Olyan boldog vagy. Ahogy most rád nézek... Mi van most, hogy rám nézel? Talán arra gondolsz, nem kellett volna első este összetörnöd Yilmaz szívét? Már is visszavágtál. Na jó, folytassuk, vagy nem leszünk kész. Szóval, a vendéglista megvan. Várj, gondoljuk át. Nem akarok kihagyni senkit. Jól van, nézzük. Ibrahim Szarilájla, főorvos százados, Korlu katonai kórház. A tei botból tiszt lett. Na, szóval ő százados. Ez elég előkelő. Ráadásul még nőtt le. Igen? Nagyon jó képű, magas. Ugye? Mondom én, hogy jó képű. Igen, biztos, hogy nagyon jól fest egyenruhában, persze. igaz? Igen. Figyelj! Ki tudja, talán Na ti nem már, bolond vagy. Sosem tudhatod. Tudom. Úgyis meghívjuk. Jól van. Elküldted a meghívót a szüleidnek? Én nem küldök nekik. Vagyis nem lesznek ott? Nurda még Kayseriben van. Csak azért kérdezem, hogy ne rossz címre küldjük. Müzsgán, ne válts témát. A szüleidről kérdeztelek. Nem jönnek el, Figen. Se anya, se apa nem jönnek el az esküvőbre. Rendben? Így már jobb? Biztos eljönnek. Te vagy az egyetlen lányuk. Talán most dühösek, de meggondolják. Vidd el a meghívót. Nem mondanak nemet, ha meglátnak. Szállj fel egy gépre és menj. De nem beszél velem. Anya még beszélni sem akar velem. Felhívtam. A központos azt mondta, nem fogadja a hívást. Az apám. Tudod, mit mondott a titkárnője? Mert csak a titkárnőjével tudtam beszélni. Azt mondta, Begzát professzor szigorú utasítást adott. Nem beszélhetünk magával. A bátyám, akiről azt hittem, a világon mindennél jobban szeret, azt mondta, ne várd, hogy áldásom adom erre a házasságra. Én egyedül vagyok, Figen. Teljesen egyedül. Nem. Egyedül vagyok. Nem vagy egyedül, érted? Már itt van Yilmaz, aki mindenkinél jobban szeret. Yilmaz, aki jobban szeret, mint anyád, az apád és a fivéred, érted? Ne sírj, drágám. Ne bánkodj. Sevdiğin ben olmalıydım. Gönlüne başkası girmemeliydi. Tanrı'dan dileğin ben olmalıydım. O sevgi en başta benim hakkımdı. Biricik sevdiğin ben olmalıydım. Gönlüne başkası girmemeliydi. Tanrı'dan dileğin ben olmalıydım. Ellerin elimle buluşmalıydı. Gözlerin gözümle konuşmalıydı. Kalbim tek kalbimle anlaşmalıydı. Boynuna
sarılan ben olmalıydım, ben olmalıydım, ben olmalıydım. Boynuna sarılan ben olmalıydım, ben olmalıydım, ben olmalıydım. Boynuna sarılan ben olmalıydım. Gratulálok, Züleja. Másodszor is anya leszel. Istenem, kérlek, segíts! Ne engedd, hogy szörnyűséget tegyek, kérlek, segíts! Megjöttél, fiam? Igen, vénember. Hogy van a mennyasszony? Jól. Jó éjszakát. Jó éjszakát. Ez a fájdalom. Amikor végre rájössz, mi lehetett volna, de már nincs idő. Ben olmalıydım, ben olmalıydım. Sevilen, özlenen ben olmalıydım. Seni bir başkası sevmemeliydi. Kalbinin sahibi ben olmalıydım. Ben olmalıydım, ben olmalıydım. Sevilen, özlenen ben olmalıydım. Seni bir başkası sarmamalıydı. Kalbinin sahibi ben olmalıydım. Ellerin elimle buluşmalıydı. Gözlerin gözümle konuşmalıydı. Kalbin tek kalbimle anlaşmalıydı. Boynuna sarılan ben olmalıydım. Ben olmalıydım. Ben olmalıydım. Boynuna sarılan ben olmalıydım. Ben olmalıydım. Ben olmalıydım. Boynuna sarılan ben olmalıydım. Ben olmalıydım. Ben olmalıydım. Boynuna sarılan ben olmalıydım. Mondd, Yilmaz, tartod még a kapcsolatot azokkal a németekkel, Kikre gondolsz? akik megvették a narancsot? Igen, persze. Miért? Van egy ötletem. Nem tudom, hogy megvalósítható-e. Mi az? Mondd. Gondoltam, terjeszkedhetnék Németországba. Egy gyár hűtőraktárral. Megteszünk mindent, amit kell. És elindíthatunk egy nemzetközi vállalkozást. Innen exportálunk, onnan importálunk? Nem tudom, lehet-e. Szerintem igen, ez jó ötlet. Beszélek velük, sőt, elmegyünk és személyesen megbeszéljük. Jó ötlet. Biztos vagy benne, hogy lesz rá idő? Ott az új vállalkozás, a pamutgyárral égetek, hogy fér bele még ez is? Megoldom. Legyen munka. A kombinátból úgy is kiszállok. Eladom a részemet Yamanéknak. Komolyan? Beszéltél Demirrel? Beszéltünk. Ajánlatot tettem, még átgondolja. De szerintem elfogadja. Szerintem is. Ahogy én Demirt ismerem, bármennyit hajlandó megadni a kombinátért. Majd meglátjuk. Jó reggelt, fiatalok! Jó reggelt, vénember! Ne álljatok fel. Gyere, ülj Üljetek csak le le. közénk. Fiam, 3 nap múlva lesz az esküvő, és te még most is dolgozol. Ali Rahmet, te sokkal izgatottabb vagy, mint Yilmaz. Tényleg izgatott vagyok, Csengaver. Miért is tagadnám? Izgulok. Nem könnyű, nem sokára após leszel. Igen. Hálát adok Allahnak, hogy megadta ezt. Remélem neked is megadatik. Ámen, barátom. Allah adja, hogy megérjük. Úgy legyen. Fiam, nem fogsz elkésni? Rajta, indulj. Jó, van, megyek. Valami baj van? Hova megy?
Nem, semmi baj. Jó reggelt, Saniel! Mi történt? Annyi idő után újra mosolyogni látlak. Hagyj már békén. Szüleje gyereket vár, hallottad? Gülten már biztosan elmondta neked. Milyen igazságtalan a világ, ugye? Szehernek gyereke lesz, Zülejának is. Csak neked nem lehet gyereket. Shermin asszony, gondolja meg, miket beszél. Igen. Nem mondtam semmi rosszat, Gülten. Csak azt mondom, hogy Sanie érdemelné meg a legjobb. Isten az égben, kérlek, most adj nekem türelmet. És tudod, Sanie, te biztosan nagyon jó anya lennél. Tudom, hogy szépen nevelnéd a gyereket. Nem. Én oda megyek, és kitépem a nyelvét. Elég legyen! Hagyja abba, elég volt! Elég! Valahányszor kinyitja a száját, csak a méreg fröcsög belőle. Ne hagyd, hogy leráncson az ilyen a sárba, csak bemocskolódsz. Én vagyok mocskos. Épp te beszélsz. Mindegy, hagyjuk. Menjünk. Gafur boldog lenne azzal a gyerekkel, Sanie? Nem érdekelné, hogy Szeher az anyja. Jobb, ha tudod. Miért mondana le a gyerekről, ha megszület? Itt túl erős a nap. Van egy napernyő, de... Nem elég egy napernyő. Gülten, szólnál Gafurnak, hogy reggeli után helyezze át oda az asztalt? Mostantól fogva ott teszünk. Lesz egy kisbabánk, tudod? Egy új kisbaba! Egy kisbaba! Hallottam, nagymama. Gratulálok. De most kislány lesz, és a neve Hasene lesz majd. Igen, anya, a neve Hasene lesz. Honnan tudja Gülten? Nem tudom, biztosan Shermin mondta. Mindenki tudja a villában. Hát aztán, ez miért probléma? Demir, akarod ezt a gyereket, vagy nem? Ha nem akarod, mondd meg, könnyen megoldhatjuk. Szép jó napot, Hidir bátyám! Te aztán tudsz élni? Mindenki ide jár, nem értem. Hogy lehet ez? Jobb lesz, ha másik helyet keresek. Úgy a legjobb. Züleja, ki fog téged szeretni, ameddig én, Szülej... Hát ezt nem hiszem el. Én ezt nem hiszem el. Ezt a levelet Szüleja írta? Bátyám, nagyon kérlek, ne mondd el senkinek. Nagyon szépen kérlek, ne mondd el. A lány megbízott bennem. Te Az a levél... Hallgass! Csönd!
Ez nem lesz jó. Lássuk, hol van. Ez túl sok. Mire kellene ennyi? Végtére is. Csak eszik, nem csinál mást, nem kell neki annyi. Elvitted a gyereknek. A pénzt, amiért kemény munkával megdolgoztam, elvitted és odaadtad más gyerekének. Ez lenne a jótékonyság? Ez egy kórház, magánkórház! Az anyja azt kérte, hogy pár napig maradhasson, majd kifizeti. Nem érdekel, Avni. Vagy most fizetnek, vagy elbocsátod. De még tart a kezelése, Behzat úr. Ha még kezelik, menjen állami kórházba. Menjen, majd ott folytatják. Menjen, intézze el. Azt mondja, még tart a kezelés. Az összes idealista orvos hozzám jön. Mit érdekel, hogy még kezelik? Nem érdekel. Menjen innen. Azt mondja, nincs pénze. Nem tud fizetni. Ez nem jótékonysági intézmény. Csokorova leghíresebb banditája, Yilmaz úr tisztelte meg a kórházat. Bocsásson meg, foglaljon helyet. Mit parancsol? Mivel kínálhatom meg? Müzsgán nem tudja, hogy ott lesz az esküvő. Legyen meglepetés. Tehát ott leszek? Még az elnök sem vesz rá, hogy elmenjek az esküvőre. Szombaton este 7 órakor lesz az esküvő. Eljönnek a reggeli géppel. Hozza a volt nejét, Seville asszonyt is, jöjjenek együtt.
Az embereim a reptéren várják magukat. Itt vannak a repülőjegyek. Szobát is foglaltam. Felteszem, nem akar egy szobában lenni a volt nejével, 2 szoba van. Ezzel a macsó színjátékkal csábította el a lányomat? Ha? Még mindig nem fogta fel, hogy ki vagyok én? A kormányzótól a miniszterig mindenki az én betegem. Elég egy telefonhívás, és évekre börtönbe juttatom. Az a zsebórás alak sem tudja kihozni onnan. Fogja ezeket a jegyeket, és tűnjön el innen! Ha azt mondom, ott lesz, akkor ott lesz. Maga és a volt neje is ott lesznek. Lehet kedvesen, szelíden. Vagy erőszakkal. El sem tudja képzelni, mi lesz, hogyha nem. Szánye, olyan friss minden, még látni rajta a harmadcseppet. Szánye? Mi a baj? Mondd el, mi történt. Semmi. Szánye. Mondom, hogy semmi. De akkor miért sírsz? Mondtam, hogy semmi, semmi, semmi! Szánye. Mi történt? Ha? Mi a baj, Szánye? Elvitte a pénzt, Gülten. A pénzt, amit együtt gyűjtögettünk, elvitte annak a lotyónak. Hogy majd ő gondoskodik a gyerekre. Komolyan mondom, egész éjjel sem húgytam a szememet. Egész hajnalig a mennyezetet bámultam. Arra gondoltam, mit csinálhat az én szerem? Mit teszik, mit iszik? Hogy van a gyerekünk, ezen tűnődtem. Ez tartott éppen. A gyerekünk? A miénk? Ha a mi gyerekünk, miért hazudtad asszonyunknak azt, hogy nem a tiéd? Szeher, ide hallgass, megmagyarázom. Azonnal elárultál engem. Azt mondtad, hogy láttál a teljes emberrel. Meg láttál engem a kőművessel is. Azt mondtad, könnyű vérű vagyok. Szeherem, nagyon kérlek, hallgass meg. Meghazudtoltál engem. Egy kicsit sem sajnáltál? Bánom, Szeherem. Nagyon bánom. Hidd el, Istenemre mondom. Megérdemlem, hogy a pokol legeslegmélyebb bugyrában égek az idők végezett égigen. Megérdemlem. De gondolj csak bele. Kérdezd meg, miért tettem? Rajta kérdezd csak meg, hogy valójában miért tettem, miért? Inkább tűnj el, látni sem akarlak. Szeher, kérlek, hallgass meg. Nagyon kérlek. Tudod, mi történt volna, ha megmondom asszonyunknak, hogy az enyém a gyerek? Na majd én megmondom, Szánye, ott azon nyomban agyoncsapott volna téged. És nem csak neked ártott volna, hanem a gyerekünknek is. Hát ezért. Hey, köpök én az ilyen emberre. Ennél jobbat nem tudták kitalálni. Te nem vagy férfi, Gaffur. Te nem vagy férfi. Egy férfi nem ejtett volna meg, nem tűnt volna el szó nélkül. Kiállt volna mellettem, vigyázott volna rám. Szeher, figyelj, hallgass meg, nagyon kérlek. Mások is vannak itt, meghallják én. Hadd hallják csak, hallják meg. Nagyon kérlek, fogd vissza magad, ne kiabálj. Miért akarsz engem elhallgattatni, ha? Talán nem fognak rájönni. Mi lesz akkor, ha látszik a hasam? Nem tűnik fel senkinek? Akkor mi lesz velem? Menj és aludj a feleséget szoknyája mellett. Nézd rám! Nézd csak rám! Nézd meg, hogy milyen helyzetbe kerültem miattad. Szeher. Tessék. Mi ez? Tedd el. Hát, hogy feledkeznék én meg rólad? A sors kényszerített erre, és ez történt. De mindig a szívemben őrizlek. Tedd el, drágám. Na, tedd el. Nagyon vigyázz magadra. Költheted bármire. Nem kell aggódnod semmiért. Figyelj oda, hogy mit eszel. Húst, tejet, mézet, hajat. Tegyél belőle akármennyit. Egyél rendesen.
Időnként eljövök majd hozzád, és adok neked pénzt. De csak vigyázz magadra és a gyerekünkre. Ügyelj, hogy még ne vegyék észre. Rendben? Jól van, drága életem. Hm? Rendben? Tudod, te nem vagy egyedül, Seher. Itt van a te Gafur-agád. Igaz, drágám? Na és ha itt vagy? Ha egyszer Sunnyéhez mész vissza. Ne aggódj miatta. Majd elintézem. Hogy? Elválok Sunnyétől. És elveszlek. Komolyan mondod? Persze, hogy komolyan. És mikor? Mikor válsz el Sunnyétől? Hát azt pontosan. Napra, órára. Nem tudom. Honnan is tudnám. De majd eljövök érted, amint lehetséges. Addig is vigyázz magadra és a gyerekre. Ne hagyd, hogy bárki is észrevegye. Csak hajtsd le a fejed és tedd a dolgod, rendben? Hogyha egy hónapon belül nem hozol nekem ide pénzt, egész Tasuju megtudja, Gafur. Istenemre mondom, a háztetőkről fogom kikiabálni, hogy Gafur aga a gyermekem apja. Ugye érted? Értem. Rendben. Rendben. Demir! Épp hozzád indultam. Miért? Igazad van. Adjuk az ellenségeskedést, senkinek sem jó. Átgondoltam. Meghívlak az esküvőmre. És beszéljünk a részvényekről. Rendezzük le úgy, ahogy mondtad. Te most szórakozol velem? Azt hittem, letetted a fegyvert. Nem te magad mondtad nekem? Nálam nincs fegyver. Én állom a szavamat. De ha te meggondoltad magad, akkor húzd csak meg a ravaszt. Gyerünk! Ha férfi vagy, húzd meg a ravaszt! Gyerünk! Demir! Húzd meg a ravaszt! Maradj, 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 Jengaver, maradj! Húzd csak meg a ravaszt! Csináld! Húzd meg a ravaszt! Rajta, Demir Yaman, húzd meg a ravaszt! Ha férfi vagy, húzd meg a ravaszt! Demir! Miért nincs nálad fegyver? Ha újra találkozunk, te lőj. Majd meglátjuk, ki az igazi férfi. Mi baja van már megint? Nem tudom, Jengaver. Valami baj van, majd kiderül. Jól vagy? Igen, persze. Demir! Mi az? Mi történt? Isztambulba utazom. Miért? Orvoshoz megyek, hogy megvizsgáljanak. Demir! Úgy örülök, hogy ezt mondod, fiam. Nagyon boldog vagyok. Hidd el, hogy jó hírt hallasz majd. Hidd el, majd azt fogod mondani, anyának igaza volt. Majd kiderül. Miért gondoltad meg magad? Én nem bírom ezt a kétséget. Mi van, ha igazad van? Az enyém a gyerek. Én leszek a legboldogabb.
Nem hagyom, hogy Züleyjának baja essen. Mindent megteszek, hogy megbocsásson nekem. De ha nincs igazad, az orvos másodszor is ugyanazt mondja. Egyikük sem maradhat életben. Egyik sem. Züla, hogy te itt ilyen későn? Talán összevesztetek Demirrel? Demir nincs itt. Isztambulba ment. Az a boszorkány nagynéném kidobta a fiát a házból. Fontos dolgot kell veled megbeszélnem, Shermin. Miről akarsz beszélni velem? Inkább ne itt. Bemehetek egy kicsit? Hát persze. Gyere. Remélem jó hír. Mit akarsz mondani? Egy szívességet kérek tőled, Shermin. Tőlem? Szívességet? Nyilván el akarod titkolni Hünkár elől. Segíts nekem. Isten hozott, Hünkár. Köszönöm. Mi a baj? Mi történt, Ali Rahmet? Ülj le, pihenj egy kicsit. Előbb kávézunk, utána beszélgetünk. Mondd el, miről van szó? Ma a toronyóra előtt Demir fegyvert fogott Yilmazra. Hogy mondtad? Volt ereje fegyvert fogni rá, de nem volt mersze, hogy meghúzza a ravaszt. Yilmaz nem tudja, hogy miért. Te tudod? Nem tudom. Csak most hallom tőled, hogy fegyvert fogott rá. Vajon miért csinálta ezt? Összetalálkoztak a városban. Amikor Yilmaz meglátta, azt mondta, tegyék félre az ellenségeskedést, meghívta Demirt az esküvőre. De a fiad inkább fegyvert rántott, mint hogy elfogadja. Azt mondtad, hogy már Demir is eltette a fegyvert. Nem azt mondtad, hogy nem lesz több lövöldözés, erőszak? Hogy ilyen többet nem fordul elő? Akkor most mi volt a célja? Nem tudom, különben próbáltam volna megállítani. Amikor már azt hisszük vége, jön valami és kezdődik előről. Pár nap, és Yilmazék összeházasodnak. Neked pedig újabb unokát születik. Ez csupa jó hír, boldogok lehetnénk. De a te fiad elveszi az örömöt azzal, hogy elszorítja a torkunkat. Nem tudja, hogy ha torkon ragadják az embert, akkor nem kap levegőt. Én magam sem tudom, hogy mi ütött belé. Nem hiszem, hogy hirtelen felindulásból. Biztosan van valami oka, amiről nem tudsz. Ki tudja? Lehet, hogy valaki kényszerítette rá. Meg lehet. Beszélek Demirrel és kiderítem. Nem. Nem hiszem, hogy arra szükség van. Az nem változtatna a helyzeten. Változtatni kell ezen. Véget vetünk ennek a viszálynak. Mi is ezt akarjuk, de sosincs vége. Mi több nyelven megértjük egymást, és ezt a fiad is tudja. De szeretnénk egy nyelvet beszélni. Emberi és barátságos nyelven beszéljünk. Ne bánkódj. Nem bírom, ha szomorúnak látlak. Egyetlen könycseppet sziklává válik a szívemben.
Ha most megengeded, szeretnék kérdezni valamit. Kérdezz. A fiad nem volt ilyen nagy lelkű, de te megteszed, hogy eljössz az esküvőre. Ha eljössz, ezt a szegény embert nagyon boldoggá teszed. Persze, csak ha nem probléma. Ha nem dühíti fel a fiadat. Nem. Demir nem szól bele a dolgomba. A mosolyod, mint a viruló rózsa. Mennyi ideje vizsgálták? 9-10 éve. Az érdekel, változott-e a helyzet? Új vizsgálati módszerek vannak. Mind a vizsgálatokban és a kezelésekben is jobb eredmények vannak. Vagyis lehet, hogy van esély. A vizsgálat előtt nem mondhatok semmit. Utána mindent megbeszélünk. Fikri, miért nincs szék ennél az asztalnál? Ide is hoz székeket. Igen, aga. Ne hagyd üresen. A virágok? Itt vannak, most eszik ki. Az jó. Én nem akarok semmilyen hibát. Rendben, aga. Azt ne felejtsd el, hogy szórakoztatni kell a vendégeket. Igen, aga. Szekeli aga, nézd, ugye milyen szép? Ó, itt van az én kis bogárkám, meg a kis barátnője is. Nagyon szép vagy, olyan vagy, mint egy hercegnő. Mua. Neked is adok puszit. Mua. Szépek vagytok. 2 napja ebben alszik, ebben ébred. Azt jól is teszi. És ez mi? Az esküvői cukor nagyon szép lett. Ó, igazad van, ez tényleg szép lett. Mindenkinek adjatok belőle, amikor érkezik, senki ne maradjon ki. Igen, aga. Gyertek, lányok. Menjetek, osszátok ki a cukrot. Már is. Jól van. Volkán, indulok az esküvőre. Nem maradhatok tovább. Bontsátok le a falat. A törmeléket szedjétek össze, és ne hagyjátok itt. Ránk bízhatod. Ne hozzatok rám szégyent. Jó munkát! Köszönjük. Zsetin bátyám! Mi az, Volkán? Bátyám, ez a falban volt. Jól van, folytassátok a munkát. Nagyon szép. Szóval tetszik. Nagyon szép vagy benne. Mizsgánom, gyönyörű vagy ebben a ruhában. Lányok, én még soha nem láttam ilyen szép ruhát. Párizsból érkezett. Ennél kevesebb nem illik Mizsgához. Ugyan, ne túlozz. Ó, szépségem. Olyan vagy, mint egy hattyú. Ez így jó lesz, tetszik? Igen, nagyon. Igyekezzetek, nem sokára itt lesz a vőlegény. Kinek a frizurája jön? Lányok, kell a köröm. Az enyém. Megcsinálom a hajadat. Gyerünk, utána Aisha következik. Én megcsinálom a körmödet. Ó, ez nagyon jó lesz. Köszönöm Jól van, szépen. hadd nézzem a Jó, sminkedet. Jó, igyekezzünk. Ezt tedd fel. Még egy kicsit ide. Figen, olyan sokat segítettél. Ez természetes, hiszen a testvérem vagy. Remélem, te is olyan boldog leszel, mint én. Úgy legyen. Habár azt hiszem, nehéz ilyen boldognak lenni, még most is reszket a kezed. Tényleg nagyon reszket.
Annyira izgulok. Ha látnád, hogy valójában mit érzek, úgy verdes a szívem, mint egy kismadár. Férjhez mész, ez normális, minden csodálatos. Az lesz, ugye? Ne izgulj, rendben, nyugalom. Gyönyörű vagy. Alig kapok levegőt. Lehet, hogy a fűző miatt, ez érthető. Gyönyörű vagy. Helyesen döntöttél. Ez a helyes. Jogod van a boldogsághoz. Yilmaz! Gyere, Jeti! Minden kész van? Igen, minden készen áll, de el kell mondanom valamit. Mondd. A villánál lebontották a falat, és ezt találták. Ezek... Igazolványt csináltattam. Azért, hogy ne kerüljek börtönbe. De elfogtak, mielőtt elhozhattam volna. Yilmaz, a másik papír, mármint megnéztem, mert... Züleyha Yaman. Demir Yaman felesége. Egyszer. Látta ezt valaki? Nem, senki. Volkán így adta át. Rendben. Yilmaz, pénz is volt elrejtve. Ez nem az enyém. Ki rejtette el? Tudom, ki rejtette el, de ezt hagyjuk. A pénzt oszd szét az emberek között. Rendben van. Magyar szöveg Posgai Rita, hangmérnök és vágó Schmidt Zoltán, gyártásvezető Vígvári Ágnes, szinkronrendező Zentai Mária. A szinkront a TV2 csoport megbízásából a Direct Up Studios készítette. Produkciós vezető Jávor